Jó estét mindenkinek! Bemutatom az apmegazdaságos arányos izzítót. Tulajdonságai: van rev funkció, itt látható az ujjamtól nem messzi egy kis jumper, amivel tudjuk váltani az irányt, és van rajta egy kis LED, amelyik mutatja, mielőtt az akkumulátort, illetve az izzítógyertyát rácsatlakoztatnánk, meg tudjuk állapítani vele, hogy helyes-e az izzítás iránya. Tehát most például nálam lehúzott gázzal ilyenkor pirít legjobban. Tehát ha fölnyomom, akkor elhalványul. Tehát ilyenkor nem izzít. Na most az még az érdekessége, hogyha már egyszer rátettem az izzógyertyát, onnantól kezdve a LED csak azt mutatja, hogy üzemkész a szerkezet. Most megpróbálom óvatosan könnyökkel lehúzni a rádiót. Tehát most látszik az izzószálon, hogy világít. Tehát ez egy nagyon mezei, egyszerűsített, de arányos izzító. A két szélső helyzetébe beállítható egy rev funkció, tehát a két szélső helyzetet bármelyiket ki tudjuk használni. Ezzel nem adok szervócsatlakozót, hanem csak egy ilyen tüskesor, hüvelysor van rajta, és ezzel lehet működtetni. Tehát ennek az ára is arányos a kiszerelésével, használjátok egészséggel. Na, háló!